Sziasztok! Ma házi savanyúkáposztát fogunk készíteni. Ősztől kezdődően ebben az hidegebb időszakban folyamatosan készítek, mindig egy fej káposztából. Ez most egy kb. 1 kilós fej volt, ezt 4-be vágtam, megmostam, és a középső kemény torzsáját kiszedtem, és legyalultam. Mindenképpen gyaloljuk le a káposztát, hiszen sokkal gusztusosabb, hogyha nem késsel van nagy lódarabokra összevagdosva, és 1 kiló káposztánként 15-20 g sót számítunk. Nem szabad sok sót tenni, mert akkor megakadályozza a savanyodást, illetve keveset sem, mert akkor meg ugye nem segít abban, hogy ne romoljon meg a káposztánk, tehát ugye ez az ideális mennyiség. Miután jó alaposan elkevertük a sóval, 1 órát pihentetjük, és amíg pihen, a gyalulásból kimaradt káposzta darabokból és néhány alapzöldségből egy nagyon finom téli levest fogunk készíteni. Erről egy külön videót is felvettem nektek, ahol meg tudjátok nézni, hogy hogyan készül a kertész leves. Ez egy nagyon finom, pikáns leves, sokszor készítek téli időszakban. Az 1 óra leteltével, amikor készen vagyunk a levessel, akkor következhet megint a káposzta. Át fogjuk tenni egy 1,7 literes edénybe. Ez nem egy nagy mennyiség, ugye mivel 1 kiló káposzta, mint mondtam, ezért ugye hagyományosan meg kéne nyomkodni, de mivel ennyire mikroszkópikus ez az adag, az üvegbe is elég lesz csak megnyomni. Az 1 óra alatt szépen levet engedett, az látszódik is, majd mindjárt mutatom, ha egy kicsit megnyomok egy adagot, hogy igen, hogy jön a leve. De ezt a procedúrát bőven elég az üvegben elvégezni, mert ugye csak annyi lére van szükségünk, ami majd a tetejét befedi. Azért kell rátenni a tetejére a levet, hogy megakadályozza a romlást, és segítse az erjedést. Alaposan letuszkoljuk az üvegbe, nem kell semmilyen eszköz, simán a kezünkkel, és rásegítünk 2 ilyen üvegsúlyjal, hogy a káposzta a lé alatt maradjon. Ugye ez a lé fog neki segíteni abban, hogy ne érintkezzen a levegővel, és ne romoljon meg. 5 napra kitesszük őt a pultra, és minden nap ránézek a pulton, hogy áll a dolog. Ha esetleg azt látom, hogy a lé nem elég rajta, akkor egy picit meg lehet nyomkodni, de hogyha látod azt, hogy víz alatt van, akkor semmit nem kell vele csinálni, csak szépen hagyni kell őt nyugodtan. Most így is volt 5 napig gyönyörűen dolgozott, az 5. napon megkóstoltam, de még nem éreztem elég savanyúnak, úgyhogy még hagytam neki 2 napot, hogy hagyd dolgozzon. A 7. napon átment a vizsgán, nagyon finom íze lett, úgyhogy kivettem belőle a kis üvegsúlyokat, és következett az utolsó lépés, ugye mielőtt betettük a hűtőszekrénybe. Mint látjátok, nem szoktam bele semmilyen fűszert tenni, ugye általában szoktak beletenni köményt, borsot, babérlevelet, én nem szeretek beletenni, egyszer adjatok neki egy esélyt, és kóstoljátok meg csak így, nagyon-nagyon finom így önmagában is a káposzta. És ugye mivel ebben nincsen semmi, csak a só és a káposzta, ezért ennek a levét is nyugodtan, bátran megihatjuk, sőt meg is kell, mert nagyon, nagyon hasznos a szervezetünk, a bélrendszerünk számára. Ugye a sóról nem mondtam, ugye az a lényeg, hogy a só is ne jódozott só legyen, és ne kezelt só, hanem lehetőleg valamilyen természetes sót használjunk, én Himalája sót szoktam használni. Ugye ezt a mennyiséget egy sima befőttes üvegbe át tudjuk szedni. Ugye fontos, hogy ebből a nagy üvegből áttegyük, mert a nagy üvegben levegő van sok, és megint csak esélyt adhat arra, hogy megromoljon, ezért teljesen teletesszük egy normál, hagyományos befőttes üvegben. Ebben az üvegben akár hónapokig is eltarthatjuk, bár hát nálunk ez nem működik, mert én nagyon-nagyon gyorsan megeszem, mert nagyon szeretem, és amikor elfogy, akkor megint lehet újból csinálni. Köszönöm, hogy ma is itt voltatok velem a konyhámban, várlak szeretettel benneteket máskor is, sziasztok!